Milyen tisztelt hallgatók! Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit a Szabad Egyetem harmadik előadásán, és külön tisztelettel köszöntöm körünkben Szabó Pétert, aki a gasztronómia királya, én úgy gondolom, és a nagy érdeklődésre való tekintettel rögtön át is adom neki a szót. Számítottam, hogy 40 percet beszél a kollégina, de hát így jártunk. Nagy tisztelettel köszöntöm a hallgatóságot, már akit látok. Szabó Péternek hívnak, ahogy elhangzott. Ezt azok kedvére mondanám, akik olyan szerencsések, hogy még nem ismernek. Az a megbizatás, vagy megtiszteltetés ért, hogy itt kétszer 10 percbe, 30 perc szünettel meséljek önöknek, ahogy a gázsimat egy nullával megtolja, úgyhogy nyugodtan helyezze magát kényelembe mindenki, hölgyek üljenek hátra, lépjenek ki a cipőjükből, 5:30. Hát nézzük a dolgot. Itt miről is lenne szó? Beszélünk itt gasztronómiáról, vendéglátásról, mindenféle ilyen szavak vannak. Hogy látom én? Hogy látom, vagy hogy gondolom, hogy hogy jutottunk el a napjainkig, és most milyen állapotban vagyunk ez ügyben. 2000 évet szárnyalunk végig. Ez egy kicsit bővebb ez az anyag, majd ami 18 éven felüli, azokat átugorjuk. Egyébként meg beszélünk róla. Mit is mondtam? Igen. Ez legyen így. Azért is. Nézzük meg egy kis áttekintő térkép. 2000 évről beszéltem, vagy azt ígértem, ennek itt a választó vonala. Krisztus születése, ugye 2000 év. Római kor. Római kor, nagyjából azt mondjuk, hogy Krisztus előtt 500, és Krisztus után 500. De igaz, Krisztus előtt 500, az nem a klasszikus római kor, de onnan tudunk mindent a legtöbbet. Ott volt Kleopátra, Antonius, Cézár, a rabszolga fölkelés minden akkor volt, de ezt azért tudjuk ilyen egyszerűen, mert hát a hollywoodi filmek segítkeztek. Aztán következik két kor, ugye 500-től 1500-ig a középkor, majd 1500-tól az újkor, és 1900-tól a még újabb kor. Hát itt kezdődött a baj. És itt folytatódott. Ugye ilyenkor szokták azt mondani, hol lennénk mi férfiak a hölgyek nélkül, hát a paradicsomba. Valószínű. Persze ezek a feliratok, ezek nem feltétlen történelmi eredetiek. Értsék az eszemhöz, hogy néha. Hát ugye ez az a másik mondás, hogy minden kezdet nehéz babám, tehát te kezdjed. Aztán azért megvolt az eredménye, ugye a két gyerek, a Káin és Ábel, és mindjárt gasztronómia, Prométheusz, akinek köszönhetjük ugye a tüzet,
aki ellopta az istenektől, az embereknek, hát meg is lett büntetve. Aztán az életünk és a gasztrómia nagy szereplői, ugye Mózes, akinek az ásványvizet köszönhetjük, és Noé, aki nem csak a hölgyeket mentette meg az özönvíz idején, hanem a szőlőt is. Férfi népnek ez a kép egyébként pont azt ábrázolja, hogy ma ismét terem a szőlő özönvíz után. Római Birodalom, kor megvan. Erre azt mondjuk, hogy az akkor ismert világ kétharmada tartozott hozzá. Itt, ja, ott Pannonia, nem egész Magyarország, csak a Dunántúl. Róma alapítói és egyik. Habár napokban olvastam, ugye most az étkezés végén szoktunk kávézni, napokban olvastam a kávéról, ami szerint Krisztus előtt 2000-ben Gábriel arkangyal főzött egy jó erős feketét. Mi legyen vele, megkínálta a Mohamed pásztort. És várta a hatást. Képzeljék el, mi történt. Mohamed elfogyasztotta a kávét, és rögtön legyőzött 40 harcost. Valamint lefektetett 40 nőt. Most, hogy ez egy napon belül történt-e, arról nem emlékszem pontosan. Na, de együnk. Római kori érkezés. Három szint különböztetődik meg. Ez az első. A csúcs. Képzeljük el, hogy ott volt az idő térképen, Krisztus után 8-ba, Mámi, a Dunántúlon élő római birodalomhoz tartoztunk. Itt volt egy csúcsasztronómia. Mert ez az. Asztal, kapekve, hanem műsorral, nagyon gazdag választékkal zajlott az étkezés. Ez volt a legtöbb. Aztán a következő társadalmi réteg, a légiósok és a kocsihajtók tartoztak. Természetesen ezek már későbbi fotóképek, de érzékelteti az ellátás mienségét. Vagy hát, ez egy ellenőrző kérdés, mivel az anyag, ugye itt a klasszikus mondás, amikor a tanító néni megkérdezi az anyukát, hogy ez a gyerek kitől örökölte a tudás szomját. Hát a tudást az anyjától, a szomját. Harmadik osztály, vagy létek, a köznép, vagy plebsz, illetve a gladiátorok. Itt azért egy gladiátorok, az, hogy mitől szurkálták egymást, most nem fontos. Nézzük meg ezt a fenének van ilyen kekkora ennyi gomb ezen. Ezt az utcaképet, ezt, ugye ez egy konyha, és ezt az értékesítő helyet. Kicsit elvonatkoztatnánk bármelyik gyors büfébe, vagy bármelyik utcai, mai korunkban lévő utcai étkezési lehetőséget fölfedezhetjük. És nem csak a városban, a településeken, ugye ezt a birodalmat működtetni csak kifogástalan út és közigazgatási hálózattal lehetett. Az időtájt azt tartották, hogy
minden lóitatásra, tehát 50-60 kilométerenként az utak mellett kellett, hogy legyen egy fogadó, ahol nem csak az állatokat, hanem a gazdáikat is ellátták. Tehát már ez is ki volt találva. Na aztán hogyan ettünk? Ritka háztartás szerintem, ahol nincs, de leginkább találkoztunk vele. A mai napig, erre éppen rá is van írva, úgy hívjuk, hogy Römertrof, vagyis római tál, ami tulajdonképpen cseléped. De boltokban lehet kapni, úgyhogy kacsasütő, meg egyéb ilyen fantázia neve. Ma is létező edényzet. Ez volt a fő sütőfőző eszköz, vagy a köznépnek hasonló elven működő fényből. Hát most mi azt mondjuk rá diszkosz, de persze ez nem az, amit dobálni kell, de ami igen jó volt benne, mind a római tálba, bele lehet készíteni mindegy nyersen, rá a födő, mehet be a sütőfőző helyre vagy a tűzbe, és el fog készülni. Mindezt mivel ettük, tét, az egyedüli evőeszköz a kés volt. Ugye ez ugye a vegyes használatban, mint rengeteg, nem csak a gasztronómiában, a hétköznapi életünkben rengeteg eszközt köszönhetünk a, hát nem feltétlenül a háborúnak, de a harcnak. Tehát ez vagy harci eszköz volt, vagy étkezés, de nem volt más. A kezünk, illetve a kezük. Egy pince részlet középen, balról a tűzhelyek Ulmból, Achvinkumba kiásták, ez a mai kerti grillsütőknek a tökéletes megfelelője, annyival még jobb is, hogy ebben van vízmelegítő rész is, nem csak sütő, főző. Itt csak egy kis kontrasztnak van itt, hogy napjainkban eléggé visszhangzik a szeúzó kincsek. Ugye itt találtuk, ott találtuk hetet, visszavásárolt az állam, még hét van, tehát így nézett ki. Ez mindegy 60 kg ezüstről beszélünk, színezüstről. Ez szakács, felelőssége van. Római, polgári élet. De van egy egyházi indítása is az étkezésnek. Ugye fönt Poncius Pilátus, ez éppen a Munkácsi trilógia, ugye Krisztus a Pilátus előtt, az egyszer homó, imád az ember, és ugye a Golgota. Ez történetesen nem evő, hanem az a látja, ugye ami a látszúrták, és ez valós, az oldalát, ami most jelenleg a Pécsi Hofburgban látható. Egyházi vonulatban azért van egy-két esemény, kánai mennyegző, ugye nem kell mondani. Én azt mondom a magam esze szerint, hogy a kocsmárosok védőszentje maga az Úr Jézus. Ugye itt arról volt szó, elfogyott a bor, hoztak vizet, lett bor. Én megmondom, 50% alá nem merek menni a mai napig se borvizezésbe. Ő már tudta 100%-ot. Na de hát így jártunk. Aztán a másik ilyen egyházi esemény az utolsó vacsora. Különböző megközelítésben. Jók a, ugye ezek azért 1500 évvel később készült képe. Itt egy kakukk tojás van, az abrosz. Utolsó vacsora, másik. Aztán elérünk római birodalom vége nagyjából 450-500. Megjelennek a hunok, ugye ne tévesszük meg a honfoglalással.
Attila és népe, ugye az a Hun Birodalom a mai Ukrajna, Románia és Magyarország területén volt, és láss csodát, hol tartanak, étkezési kultúrában. Van egy üst, megjelenik valamiféle kanál, ami ugye ilyen gyöngyház fejjel, de maga sütő-főző eszköz, üst, bele a tűz közepével, bele a cuccot alágyújtani, aztán majd valami lesz belőle. Amikor eltűnt az utcáról, ugye már a hunok aztán rendbetették az egész római birodalom maradékát is, majd jön ugye a népvándorlás, ami végképp eltakarítja Európával a kultúra, esztetikusú kultúrát, ellenben mégis megúszta, mégpedig az egyházi berkeken belül. Monte Cassino, ez Közép-Olaszország, Rómától délre, a bencés rend központja, az alapító helye, és ott kezdték el, úgymond, hát persze kolostoron belüli használatba ezt a római birodalom által idehozott minőségi gasztronómiát, és így sok minden átmentődött aztán a napjainkra. Megérkeznek őseink, ugye ezért bejárunk már, mennek itt az idő, idejének. Miről ismerszik meg a magyar honfoglaló? Az ivőtülkéről. Ez nagyon fontos érték vagy jele a társadalmi hovatartozásának, az adott embernek. Ez nem véletlen szarú az, aki nemesvé. Itt csak megint egy kontraszt, mert hát megtalálták. Nagyszent Miklós, Szerbia, Románia, Magyarország határa, háromos határnál egy település, ahol kiásták ezt a mindegy 70 kilónyi színarany étkészletet. Döntsük el. Lóháton, közlekedő. Ha így ettek itt, ahogy mutattam, de volt valószínű egy réteg, akinek ez már így. Megjött a grillezés Európába, ugye a tatárok révén, és elérkeztünk 1500-ba. Én azt mondom, 500-ig volt egy kultúra, 1000 évig hűltünk, és 1500-ba felsikítottunk, ugye ez már bőven Mátyás kora, reneszánsz, és felfedezzük újra, hogy lehetne nem csak a földről vagy bográcsból lenni. Ez a kép egyébként a Visegrádi várban, mint panoptikumként szerepel, ugye ez a kicsit egyszerűbb változata a kálvinista étkezésnek. Hát így nézett ki az időtájt a reneszánsz konyha, irigylésre méltó, nem tudom, szerintem az összes ellenőrző szerb a kardjába dőlne, ha ennek csak a tizedét tudnám produkálni a konyhán. Hogy ettek? Ugye egy dolog a konyha, még mindig nincs orosz, pedig már vannak királyok, 1500-ba járnak. De bekerül a tűzhely, a grillsütő bekerül az épületen belőle. Ugye ilyen puszta asztalok, és mai ismereteink szerint a fogorvosok mekkája lehet ezt, hiszen minden edényzet hómból készült, és mitől nem haltó legszélesebben hullik a fogunk. De megjelenik a kanál, mint fény. Megjelenik egyfajta villa, meg másképp, ezek mind messze tálalászközök. Szó nincs a kanálon, a tőrön kívül étkezésről. Három ágú, érdekes, nem nagy dolog. Kézi kovácsolással három ágúnál több villát nem tudtak csinálni, egészen 1900-ig, 500 évet körülött várni. Az ipari forradalomig,
hogy négy ág legyen a villa, nem is jelent meg. Tehát így nézett ki. Ja, ez megint egy kis... Itt hogy volt a hétköznap? Önök fiatalok még, de volt egy időben ilyen minden sátoros ünnepsége, nem kitelepülők voltak, meg sátrak, meg ezek, azok lacikonyá. Ugye a lacikonyha az maga akkori uralkodó Dobzse László király után, aki állítólag anyagilag kicsit karcsú volt, és áruhába lejárt ezekbe a vásárokba tunkolni a szaftot. Ezért lett lacikonyha, de ez meg már a 21. század lacikonyhája. Ez mai kiállításban így néz ki. Hát itt végigfutva az eszályok, törkanál, tálalóvac között, aztán már a végén ölni is lehetett az ételért, nem muszáj volt enni. 1900-ba járunk. Népi konyha, polgári konyha, egy nagyszerű tűzhely, ezt megmondom, ez noszlopomban ma is működik. Ezzel mindent lehet. Sütni, főzni, vizet melegíteni, füstölni, ami ma is működik ez a konyha, vagyis a tűzhely. És megjelenik az első hűtőalkalmatosság, ugye nem a hűtőszekrény, hanem a jégszekrény. 1900 táján. Mi ez? Na, ez jobbka, nem? Noszlop. Pi 901-es képes lap, így festett noszlop főtere. Mi volt a helyzet falut? Egy-két képet mutatok, de már jártam ezzel úgy, hogy nem mondanám, hogy sebeket szakított föl, de van közöttünk, köztük én is egy olyan generáció, akiknek ezek élő képek voltak, tehát mi ezt láttuk élőbe, a mezőn étkezés a szekér árnyékában, a tűzhely mennyivel egyszerűbb volt, és nem pucba rádé, hanem a füles bögre. Hát ez az ilyen föliratok most én nekem ez jutott eszembe. De szó nem volt itt különféle tálalásról, amiben készült, megették. És ugye ez a fodros-bodros kancsónak a két oldala, az asszony egyik oldalról, az ember a másik oldalról fogyasztotta, a kutya megvárta a csontot. Vagy ez egy nagyon jellegzetes. Itt egy kicsit kapuk tojás, ez a világvevő rádió, az első hifi tornyunk, ifjúságunk örömére. Hát ez az, hogy most azért kicsit többet adunk a külsőre, nem hidas ajtón visszük be a vendég felé. Meg hát ugye a vállalati meetingek se feltétlen így zajlanak folyóparton, guborcóban. Ellenben az asszonyokat egy kicsit másképp nevelték az időtájt, mert a 12-re nem volt ott az elég, valami átörött, és az rendszerét nem a kaszonyél volt, vagy a kaponyél. Megérkeztünk napjaink. Cukros kóla, cukormentes, már én is ettől rettegek, olyan könnyű lesz egyszer a kóla, főfele folyik az üvegből. És itt vagyunk. Ez a fast food, ez gyors ételt jelent, de most a legújabb verzió szerint már nem elég. Azt mondjuk street food, tehát utcai étel kategóriába tartozik. Mindegy mi. Van választék. Hát ez jutott eszembe, hát most mit csinálni. Ettől rettegek, hogy ma annyira fejlődik ez a korszerű táplálkozás,
egyszer tollasan eszük a kivét. Állítom, meg fogják tudni magyarázni, hogy nekünk az köl. Csak visszatekintve ez a ma nagyon divatos, csodálatos hamburger, ezt nem a kocsmárosok, a hentesek találták ki. És semmi új nincs, áruházak tele, ami szerintem nem is bögre, nem is zacskó, de esszük, fogyasszuk. Most nem kell jelentkezni senkinek, hogy hogy kóstolta, ott van, és elképzeltem, akkor nézegettem, hogy milyen nagyszerű lesz itt kocsmárosnak lenni egy 5-10 év, az ajtóba kiállunk, mint az áldozópa. Mit szeretne? Szájába a vendégnek 3 pirulát, eltesszük a lóvét, mehet haza. Nem ilyen tragikus a helyzet, csak macerás. Azért van egyfajta ilyen gasztrómia is. Ezek éppen 12-es képek, de ne rémüljenek meg attól, mert azért ugye ez adta 2000 év alatt úgynevezett szokású elmény, kialakultak olyan szokások, amit igenis úgy hívunk, hogy talán gasztronómia vagy vendéglátás, ellentétben az előbb bemutatottakkal, az számomra fizikai szükségletét kielégítő szolgáltatást sok. Na most hogyan jön létre egy ilyen asztal? Általában hirtelen fölindulásból nem szoktunk se főzni, se megteríteni. Az ahhoz előre megfontolt szándéka. Otthon. Most ez mindegy, hogy ez hivatásosok. Először is mire? Hétköznap reggeli, ebéd, vacsora az alap. Ennyi. Aztán kinek? Ki fog ott étkezni? És harmadsorban jön az, hogy mit. Nagyon egyszerű, 3 dolog. De ezt el lehet játszani egy reggelinél, el lehet játszani bármi nemű étkezésnél. Csak meg kell hozzá válogatni az eszközöket. Itt történetesen ez azért egy kicsit macerásabb, mert ez egy Liszt Ferenc névfordulóra készült, ez pedig egy krúdi valamivel kapcsolatos. Ugye itt már el kell dönteni a kort is, hogy melyik korba szeretném megjeleníteni. Azt az adott terítéket, de hát ez lehet most is. Aztán milyen stílusban? Mi van otthon? Lehet egy modern is lehet szép. Ugye ezek szintén ilyen más típusú, vagy más eseményre készült asztalok. Én azt gondolom, sokszor, vagy hát gyakran hallom azt, hogy amikor ilyenről beszélünk, hát nekem nincs otthon, de hogy nincs. Át kéne nézni a spájzot, vagy ha ünnepi terítékről beszélünk, önök fiatalok még tudják, milyen a kombinált szekrény. Üveg fölül, végén, középen a tálaló. Erről beszél? Na, elő kéne venni a NASA ajándék cuccot. Sose kopik el. Amikor nem ebben a koreográfiában, amikor még másképp születtek a mesterek, ha volt ilyen mesterré avat társ gasztroeseménye, amiről én tudok,
akkor rendszerint nem csak a leendő mesterjelöltek, hanem a régi mesterek is, mint kísérő rendezvényként, hát megtiszteltük egymást, hogy mindenki rakott össze egy asztalt. És ezt ugye az esemény mellett bemutattuk. Egyrészt lepróbálnoztuk az agyunkat, másrészt meg talán jól is esett egy kicsit nosztalgiázni, mert azért ez nem arról beszélek, hogy hétköznap itt mindig ilyen pucparádé van egy üzletben is. Az én akkori asztalom a római korba gondoltam. Ugye hátul megjelenik bizonyos díszletekkel a római kor. Itt megjelenik, hogy milyen italokat fognak a vendégek fogyasztani és milyen sorrendben. Isten, merre megy? Nem, Isten, vissza kéne. Neked nincs ilyen nyomó gombod? Mi? Na, és én már sok lett. Hol voltunk? Már is felejtettem. Na, most nyerésben vagyok, nem nyomogatom tömeg. Aztán következik az asztal. Következik az asztal, borvacsora. Nagyon, nagyon egyszerű. Szerintem azért jó sokan alkalmazzák, amikor ugye karácsonykor beszurkálunk egy gyertyát, beteszünk egy gyertyát az almába, vagy csillagszórót, vagy húsvétkor. Valami kis minimál, nem kell ide mindig élő virághegyek, meg csak én otthonról beszélek. Egyrészt, ugye itt arról szól, hogy bor, a hozzávaló eszközök, pincelámpa, a magák a rongyok, ugye ez az akkori kor, semmiféle jersey ruha meg, ezért nem, hanem az akkori ruházatra utalva, és ugye messze a mai kor poharai. Nézzük meg közelebbről. Következő több pervers gondolatom is támadt itt a főkészülés során. Hol tanulja meg az emberiség egy bizonyos fokú étkezést? Szerintem, mivel én tudomásom szerint intézményesített képzés nincs. Semmiféle iskolában. Olyan szinten ez büntető jogi felelősségem tudatába kijelenthetem, hogy még a gasztronómia bármelyik szintjén tanuló, nincs ilyen tantárgy, holott én azt mondom, nem úgy kéne kezdeni, hogy tanuljunk meg enni. Hiszen nekünk az a dolgunk, hogy a vendégeket megfelelő módon kiszolgáljuk, vagy ellátásból részesítsük. De nincs ilyen, nem vagy képzés, tantárgy sem. Tehát valahol valaki, mindenki, összeszedjük ezt a tudományt. Én a következőre majd kérek egy, nem most, majd ráérnek, az is lehet aztán, ha befejeztem, az utcán se köszönnek többet, de még, ha mégis, akkor mondjanak egy véleményt, most ott tartok, hogy alkalomszerűen szerveznénk kint a fogadóba, külön teremben egy ilyen szeánszot, kire gondolok, nagyszülők és unokák. El lehet jönni, és akkor ott esetleg megterítünk egy asztalt közösen gyakorlatban. Azt nem tudom, hogy eszünk-e vagy iszunk-e, azt majd még kigondolom, de egyáltalán mennyire elvetemült ötlet ez ilyen délutáni egy-két órás jópokorság. Majd elmondják a véleményüket.
róla mit kell itt nézni? Először is, ha terítünk, célszerű figyelni az azonos nemű anyagokat. Mitől szép egy asztal? Ha egyszerű, lásd, káli üvegtelepet, poharak, itt adott esetben ez egy helendi, de a helendinek a legegyszerűbb, legelső változata az úgynevezett zöld mintás helendi, ugye az összes többi ettől szebb és csillogó. A káli üveg poharak, a fa és még a papírt illetően is egy természetes alapanyagú kiegészítő. Higgyék el, nem nagy dolog, csak végig gondolni még napokat nem kell. Gyakorlatilag, ha ezt szeretném, ezt a legkönnyebb elérni. Ez mindenféle eszköz, csak nehogy azt higgyük, hogy ha most felrakodunk egy, mondjuk, városlődi majolikát, nem tudom, az még létezik-e, vagy felrakodunk egy festett, hát ugye azért terrakottából nem, mázas serepet, és oda tesszük az ólomkristálytól. Ez két világ. Az ólomkristály mellé a herendinek a topmodellje, de ugye akkor már ez is erőst, az evőeszköz is, meg mindenki egészítő. Ez egy olyan közepes asztal, szint, ugye a menzától azért a tálcatologatástól egy kicsivel több. Hogy működik? Itt most el vannak húzva az eszközök a látvány kedvéért, persze ez mennyien kilométerre történhető. Már nem emlékszem az ételsorra, de vélhetően előétellel kezdődik, és mindig a két. Ha valakit megvántok ezekkel a dumákkal, attól már most elnézést, az autó ott áll, szélvédő még volt benn. Nem az a cél, nem arra szeküdtettek. Őrül. Itt volt. Ennyire nem. Még ennyi. Tehát gyakorlatilag akárhol vagyunk, ott van egy halom eszköz, ennél többet mindegy, hogy hányfogásos az étel, nem szoktunk 3-4 váltásnál többet föltenni. Minden esetre kintről indulunk befele a felhasználást illetően. Biztos, hogy úgy vannak rakva. Ne zavarjon senkit, hogy mennyi van ott. Tehát előétel, aztán lesz egy leves, majd valami két késsel villában fogyasztandó. Van egy tányér, ami ugye a kenyérnek. Hát itt azért van rajta egy kés, de még olyan élő ember nem volt, aki éttermi késsel a zsömét el tudott volna vágni. De legyen ott. Poharak. Most itt az, hogy melyik minál szerepe, a fehérbor, vörösbor, ugye elabban a vizes fehérbor, vörösbor, pezsgő, tehát ezek is abban a sorrendben vannak fölrakva, ahogy majd érkezik az itókba. Hát, hirtelen fölindulásból nekem ennyi jutott eszembe, nem tudom idővel hogy vagyunk, kérdés van, nincs, na jó, akkor még egyet megpróbálok lépni. Hát, ez voltam én. Itt azért, ha mondjam el, hogy számos kitűnt vagy elismerésben volt már részem, ami mégis egyszer rá kellett jönni, hogy minden nagyon szép, meg jó, de a legjobb az, ha a környezeted elismer közvetlenül. Hát én most itt azért hadonászok ezzel a gyűrűvel, de 2010 óta megtisztelt a község, ugyan én szerénységemből adódóan, mindig mondtam a falubelieknek, hogy egy kocsmárosról nem illik utcát elnevezni, nem is szokta. Egy kisebb lovas szobrot, már tudnék magamról képzelni ott a szirén helyén,
csak nem Kölna. Hát ezből kimenekülve díszpolgárrá lettem. Köszönöm szépen. Gondolom, hogy Péternek van még néhány perc arra, hogyha bárkinek bármi kérdése van, akkor ahogy szoktuk, ide oldalt, és akkor meg lehet kérdezni akit, ami érdekel. Én köszönöm Péternek, hogy eljött hozzánk az előadásra, önöknek, hogy itt voltak velünk ma, és 20-án találkozunk az utolsó előadáson, ahol is Fazekas András Boros gazda lesz az előadó. További szép napot mindenkinek! Thank you.